Sziasztok! Annak ellenére, hogy Outpost egy új térkép a World of Tanks-ben, a Wargame mégis úgy döntött, hogy módosít rajta, és az első képen már is láthatunk egy nagyon szembeötlő módosítást. Azon kívül, hogy ilyen random épületeket helyeztek el, amik további fedezéket, illetve tartalék lehetőséget szolgáltatnak a játékra. Ahogy láttam, a feljárók területét is megkönnyítették, illetve ugye ide a híd lábához dobtok egy sziklát, ami, ha jól emlékszem, akkor nem volt ott, és akkor nézzük, hogy milyen jelenleg a térkép. Ugye jelenleg ez a feljáró rész nincs meg, tehát hogyha valaki bár ide Holdent játszani valamilyen OP tankkal, Chieftainnel, Super Conquerorral, Minotauroval lehet még sorolni. Hát nagyon kevés tank van, mivel fel lehet menni. Meg lehet oldani egy-két tankkal, tehát vannak ilyen klipjeim, ahogy mondjuk Sharmerével tudok flankelni, Fosbével, stb. De lassabb tankkal erre semmi esélyed. Nos, talán a módosításokkal, hát egy ilyen 40 km/h-val már fel lehet menni. Hát szerintem egyébként mind a két területen. Nem, az a baj, ebből a szöbből nézd meg ítélni, hogy mennyire meredek ugye ez a feljáró, de szerintem meg lehet oldani. Ezen kívül. Ugye jelenleg az van, hogy megáll itt a TD, vagy a nehéz tank, itt megáll, ide bemegy egy Huldán tank, és akkor ennyi a térkép. Mostantól rengeteg lehetőséged van. Tehát be lehet tolni ide, akár ide. Lehet, nem tudom, innen a sarokról ugye counterölni azokat, akik itt játszanak, közben figyelni arra, innen előjönnek el téged, tehát eléggé sokrétűvé válik a térkép. Legalábbis, hogy én megfigyeltem. Tulajdonképpen ugyanaz más szögből. Innen látszik, hogy a feljáró nem annyira meredek, meg lehet oldani. Tehát, hát azt mondom egyébként, hogy nem is meredek, szinte egyáltalán akár egy mausszal fel lehet majd menni. Nekem ez totál szimpatikus. Még hozzá kell tenni, hogy ugye meg tudják oldani a wargamingesek más játékmódokban, például ilyen roham játékmódban, Outpost térképen is, hogy például középről is fel lehessen menni. De úgy látom, itt elsősorban ugye a random csatára valóra gondol ez a térkép. Mert rohami játékmódban egyébként ez a városi terület nem igazán számít. Jelenleg ilyen a térkép. További szögekből látjuk ugye. Ez a szikla egyébként abban a szempontból jó, hogy szerintem még mindig meg lehet csinálni azt, hogy akár ide elrejtőzöl. Azt mondom, hogy a tank eléggé magas, akár át lehet lőni a híd fölött. Viszont lehet szájdolni egy plusz pozíció, nekem ez egyébként totálisan szimpatikus. És úgy nem mellesleg oda is tettek sziklát, tehát hogy ez is egy Holden pozíció volt. Egyébként egy eléggé ostoba pozíció ez a ségében, mert ugye a semmi közepe, ergo sok esetben az történt ugye, hogy oda beállt a tank, és akkor addig nem mozdult meg a város, ameddig egy tüzér vagy valamilyen tank repesz rombróval, aki nem robbantott onnan az ellenséges járművet. Na most ennek a területnek az a szerepe, hogyha az ellenfél okos, akkor bemegy középre, és ellövi az ide bekembelő tankot. Tudjátok szerintem, hogy nekem erről mi a véleményem. Tehát én nem szeretem azt, hogy ezt a játékot ilyen szinten lebutítják. Tehát alapvetően Outpost térképen középen nagyon nehéz játszani, nehéz megszerezni közepet, azzal jár, hogy felmész, akkor szénnél ülnek, és nagyon meg kell fontolni, hogy mikor mész fel, stb. Na most berakni egy ilyen fedezéket, hogy szegény nehéz tankot véletlenül se lője el a közepes tank, aki minden kockára tesz, hát nem tudom, szerintem ez a ház az felejtős, nagyon bízom benne, szuper eszem, hogy ki fog jönni, hogy ez a ház valóban felesleges erre a pontra. Ez a rész egyébként viszont totál szimpatikus, mert ugye én korábban is szerettem agresszív lenni itt a közepes tank per TD per könnyű tank oldalon. Van is erről a videó, nem is olyan régen töltöttem fel, talán BZ75-tel játszottam benne. Nagyon szépen lehet támadni agresszív medekkel, nehéz tankokkal. És látjátok a terület, ez az új terület, a dimbes dombos megadja a lehetőséget. A több fedezék, ugye itt is plusz sziklák vannak betéve, plusz dombok, növényzet, stb.
Nekem ez nagyon bejön. Szerintem egyébként ez meg fogja adni az agresszív játék élményt. Jelenleg, hogyha ugye, nem is tudom, talán déli oldalról, vagy a nyugati oldalról, megpróbáltál ugye betolni egy agresszív támadást, el kellett jönnöd egészen ütközésig, és innen tudtál valamit csinálni. Most elég lesz nagyjából ideig, és innen lehet ugye counterölni, ilyen ellenszer pozíció szempontjából ugye a kemperőket. Nekem ezek a módosítások nagyon-nagyon-nagyon pozitívak mind a két oldalról. Én abban bízom egyébként, hogy a városi terület az tényleg egy ilyen nehéz szöngdühöngő lesz, egy ilyen rolling központ mouse-oknak, E3-aknak, nagyon lassú tankoknak, és ha valaki agresszív tankokkal játszik, ilyeséttel, BZ-vel, bármilyen tankol, aminek van sebessége, páncélzata, vesűjedése, mer majd itt valamit csinálni. Na most ezek a módosítások azért nem lesznek jó szerintem mindenkinek. És ezek kiváló módosítások, ha szerettek nehéz tankokkal játszani, ha lassú nehéz tankokkal örülni fogtok ugye ennek az 1-es-2-es módosításnak, a gyors, agresszív nehéz tankokkal a 3-ast érintő módosítások fognak bejönni nektek, de, hatalmas nagy de. Nem csak nehéz tank van ebben a játékban, hanem van könnyű tank, közepes tank, TD, tüzér, ráadásul közepes tankból is van ugye olyan, ami tud esetleg agresszív lenni a 3-ason. TD-ből van olyan, ami tud jönni esetleg az 1-es-2-esre, de vannak papír TD-k, vannak sniper közepes tankok, és persze vannak ugye a könnyű tankok, tüzérek, amik... hát nem is tudom. Tüzérséget nem féltem annyira, mert tüzérség az belül nagyjából bárhová. Legutóbb Cliffen a legzorony mögött álltam, T-54-jel, a tüzér eltalált, tébelőtt, kilőtt. A tüzérséget nem féltem ellenben. Papír TD-vel a játék itt a 3-ason nehezebbé válik. Szerintem a papír TD-knek ez a térkép eléggé hulladékká válik, mert ezekről a pontokról nem látnak rá a városra. Innen nem fognak tudni támogatni ugye ide ezekre az újra gondolt területekre. Hát a könnyű tanknak ugye még kevesebb spotterni valója lesz, mert ugye az agresszív heavy-k egymást fogják lőni a dühöngő részen, a közepes tankokkal egyetemben. Ide kevesebb TD fog felállni, ergo könnyű tank játék ugye nagyjából arról szól, hogy ide beállsz, meg ide beállsz. Ha jó játékos vagy, menjed a könnyű tank párbajt és esetleg be tudod tolni alájuk. De kevesebb célport lesz, kevesebb lehetősége egy spotter tanknak, pedig Outpost jelen formájában spotter tanknak ideális. Illetve azt gondolom, hogy a középső terület az szintén veszít majd az értékéből. Alapból középre nem tudsz felmenni, csak tényleg egy-két tankkal, aminek megvan ugye a sebessége, a mozgékonysága, esetleg itt fel tudsz menni. Amúgy délről nehezebb felmenni, tehát éjszakában a szempontból előnyben van. Nem tudom ezt a Wargaming, hogy nem látja. Aki középen próbálkozik, szintén hátrányban van. Itt én azt gondolom, hogy nagyjából egálban van hátrányban az északi csapat, meg a déli csapat, de talán még egyébként délről könnyebb feltolni, mint északról. Bár egyébként ez MMA váltogatja, ilyen gyorsak ugye az ellenséges tankvadászok, közepes tankok, mennyien jönnek el erre a pontra sniperkedni, mennyien állnak meg ugye itt ezen a ponton sniperkedni, de egy a lényeg, a középre baromi nehéz felmenni, és ugye megbüntetni a középen játszókat azzal, hogy ezt a pontot tulajdonképpen lezárta a Wargaming, az egy baromi jó kérdés. Amúgy el tudom képzelni, hogy ennek tulajdonképpen annyi az oka, hogy erre a camper pozícióra egyébként innen nehezebb rálátni, tehát hogy a déli csapat az északi camper pozícióra nehezebben lát rá, de én nem lezárnám ezeket a keresztűz pozíciókat, hanem sokkal inkább ugye képíteném, megadva a lehetőséget a medetnek arra, hogy valamit csináljanak. Annak, hogy itt egy ilyen biztonságos, nehéz tank játékot adjon a Wargaming az ilyen, tényleg ilyen super heavy-knek, mint egy Mouse, S100, nem tudom, Type 5 Heavy, ha még azzal játszik valaki, ebben a metában, E3, Jaga, stb. És megfogsz igazából a medeket a játéktértől, ez eléggé bosszantó.
ezekkel a módosításokkal ez a térkép a könnyű tankoknak, a sniper medeknek, a sniper TD-knek eléggé rosszá válik. Ellenben, aki agresszív medekkel játszik, nehéz tankokkal, super heavy-kkel és védett TD-kkel, turtle TS-öt kisebb tírekben, magasabb tírben JGPZ, E3, E4, stb. Az a fogják értékelni. Nos, ez meg ugye az új térkép. Ez így néz neki a módosítást követően. Látszik ugye a plusz épület, a plusz házak, sziklák, stb. Nos, mint mindig, hozzászólásban jöttnek a vélemények. Ha tetszett a felvétel, egy lájkot mindenképp nyertek rá. Én Sepp voltam, nagyon szépen köszöntöm a figyelmeteket, és tudjátok, hamarosan megint találkozunk. Addig is sziasztok!